Sziasztok fiúk és lányok, én BTURBO vagyok, és jelen pillanatban a Game of Thrones fogom folytatni. Mint az, hogy láthatjátok, ez a játékja a sorozatnak. Igen, mindazt már tudjátok, ezzel is elkezdtem játszani. Elnézést kérek, hogy még jelen pillanatban a játék nem magyar, tehát nem fogok várni rá 40 000 évet, illetve aki a sorozatot nézi, illetve a könyvet olvassa, teljesen más szálat fog kapni, úgyhogy nem kell félni attól, hogy bármiféle spoiler lenne a előző, vagy a sorozattal, illetve a könyvvel, mert hogy kicsit más szálon megy. Az eredeti szál melletti szálat folytatjuk, úgyhogy eltér attól, amit a sorozatban láttok. Ettől függetlenül várom a sorozatot, hogy az 5. évad jelenjen meg. Úgyhogy itt is van a Game of Thrones játékverziója. Azt a nem jóját. Na, csapassuk is, srácok, fiúk, lányok. Episode 1, Iron from Ice. Oké. A jégből jött vas. Ja? Már disznó, já? Én mindjárt leváglak, mert annyira ennék egy jó kis májas hurkát, de most nincs itthon. Oké. Teljesen jó. Ó, egy kis vér. Nem érdekel. Igazából ez egy annyira durva korszak, hogy most ez, hogy vér van a földön, annyira nem érdekel. Tehát tényleg az már érdekel, hogyha mondjuk egy meztelen nő feküdne az úton, azt lehet, hogy tolnék rá egy lukátot. Azt sem érdekel, hogy az miért borult föl, mert előbb konkrétan egy olyan csatapaté volt este, hogy szerintem ez még annak a lezüllött jósága, nem? Vagy ez csak az én hülyeségem, nem tudom. Ja, hogy ez az apjának a izéje. Kocsija. Az jó. Korrekt. Oké, hát a tél az jön, de legalább lesz baconünk. Oké. Move along, boy. There's nothing for you here. Oké, elmegyek. Father, I said Apám! move on. Unless you want to get fed to the fucking pigs. Kardot rántunk. I'm going to kill you. Kardot rántunk. I'm going to kill you! That's so. Ja, ez már tetszett. You can try if you Kinyírlak a like. genyóba. And then we'll feed you Úgy to the keresztül pigs. szúrom a gigádat. Off my land. This is Bolton land now. Húzz a területemről, mert körbehúgyozlak. He's the new Oh! warden of the north. I reckon he'd like a proper lordly sword like that. Hoppá, ez az, ez! Olyan mestere vagyok a kardforgatásnak, hogy behúgyozol. Ennyire szar nem lehetsz. Én kinyírlak. Ne, fater, ne hagyd meg. I'll have that sword, boy. Fuck you, teljesen jó. You. You! Ez az, hoppá, jó arcon vert. Aha, igen. Hú, de bének vagyunk még. Mint a magamat látnám karddal az őskorba. Ja? Az jó. Ez a csávó fog engem megölni? Ezt kötve hiszem. Azzal átszóljuk a gigáját. Vagy azzal, na melyik legyen? Szerintem a jobb oldal, az gyorsabb, azzal gyorsabb leszek. Ez már aztán valami! Na ez már tetszik, oké. Én kikerülök mindent, hallod, most akkor előveszünk. Ó, hoppá, jön a nagy faszára, a nagy farkú üzébe. Aha. Mégsem vagyok annyira béna, mint hittem. Oké, futi, ez a kard milyen. Ó, bassz meg. Az nagyon csúnyán combon szúrt, az elvérzek, hallod? Már. Ez nagyon fájhat. Hoppá, ez nem lesz jó. Mercy, please. Kegyelem! Beg of you. I have a family. They'll never survive without me. I have no quarrel with you. I was only following Jó. orders. Elengedlek. Bár tudom, hogy ezt meg fogom bánni. Thank you. Lord Whitehill will see you hang for this. That much I promise. Elvárom elmet.
Erről ennyit. Erről ennyit. Erről ennyit. Father? Pater, mi van? Mesélj. You survived. Igen, és meg is öltem egy emberkét, meg egyet megkegyelmeztem. Your sister. Ne, meghalt a tesóm. She hid. Oké, elmenekült az erdőbe, akkor menjünk utána. Szerintem I hájat tried akartam to stop them. Édes drága látos jó faterom, bocsáss meg, hogy nem tudtam ide jönni korábban. Ó. I'll kill the men who did this. Megölöm azt az embert, aki ezt tette! Hát de most engedtem el! Hoppá. Egy jó györgyveres telefon. Elnézést kérek, telefon volt. It's Garrett! Get the Castellan! Tell him his nephew survived! Garrett! Hát neon csúnyán belevágták a kardot a combomba, úgyhogy azért azt megérzem, abban biztos vagyok. They were already dead. Bring the maester. Meet us in the Great Hall. Quickly! Gondolom most vajrág a Two combom. White Hill soldiers? Oh! Így legyen ötösöm a lottón! Milliárdos lennék! Minden nézünk kapni egy kicsit. And for what? My sister, she was only 8 years old. Az This never király would have 8 happened éves with volt the csak. Starks in power. It's unimaginable. Unacceptable. You have my condolences. Thank you, Maester. The blade cut deep, but I should be able to save your leg. Hát remélem meg tudod menteni a Your lábamat. justice was swift. Some will call it vengeance. No doubt the Whitehills will claim it was murder. It was your family. I can't say I would have done any different than you. But the Whitehills won't see it that way. It was justice. They got what they deserved. They did indeed. We can't let the Whitehills just walk all over us. These maggots ought to help prevent infection. Hold the wound open for me, would you? These are dark days, I think. Mentem hányni! Lord of the house and the eldest son through such a despicable act of treachery and betrayal. Greater houses than ours have fallen in times such as this. The late Lord Forrester was a good man. And poor Roderick. A serious man, but he would have made a good lord. Roderick and Lord Forrester. We can avenge them. And attack House Frey. Now is the time to find allies, not enemies. The future of this house is in Lord Ethan's hands now. Although he is young, and altogether unprepared to lead. Right. This might hurt a bit. Hát még jó, hogy fájni fog egy picit. Azért az először, amit láttam. Ó, megint fogjuk meg a lábunkat, de jó lesz. I understand from your uncle that Lord Forrester saved your life. He did. Rather odd, though, that he chose to save you, his squire, and not his son Roderick. Not that Roderick couldn't handle himself. He was as good with a sword as any man I've seen. It's unfortunate the Citadel doesn't train maesters in the art of warcraft. He gave me a message to deliver. A message? About what? What did he tell you? Get my uncle. I was told only to tell him. Your uncle? I see. Must be rather important, then. Lady Forrester will be here any moment now. I'd like you to walk for me first, to see if you can put any weight on that leg. Hát, hogy egy kicsit a bal lábamon fog menni, mert... Hú, basszus, az a csontos jelenet, Don't ez... stop now. It's better to let the blood circulate. Jó, hát akkor kicsit járkáljunk körbe. Így szerintem most már azért jó lesz. Hadd mozogjon a vér a lábunkba, hogyha már ezt kérte. Szegény lábam, bazd meg. Agyfaszt kapok.
Na így most már jó. Did your leg feel weak? No. I just wanted to ask you. Jó, nem gyenge lábam, az jó. Can I go now? I believe your leg will be fine. Only time will tell, but... Lady Forrester. Sziasztok! Welcome home, Garrett. We're all relieved to know you survived. Thank you, my lady. Talia asked to see you. Garrett, I heard what happened. Is it true? Igen, a lábamon is Your szerintem látszik, hogy family- nem. Sajnos igen, meghalt a családom. Ilyet amúgy senkinek sem Sorry. kívánok. Minden kortól eltekintve, hogy múlt, jövő, jelen, vagy bármiféle ilyesmi, senkinek nem kívánom azt, hogy Off egyedül to bed maradjon. Ez now. nagyon Hurry szar. on. Na menjél ágyikóba. Hol ki akarnak téged kötözni. Garrett was just telling me how valiantly Lord Forrester fought to the end, even when all was lost. I'm sure Lady Forrester would like to know. You saved my life, my lady. Yet not Roderick's. You were with Roderick, no? I'm sure it was chaos and confusion, but if you can remember anything, Robb Stark named him to lead the van for the march on Casterly Rock. a fitting tribute, no doubt. He was House Forrester's best. This has been so incredibly difficult for us, especially the children. But I was told you were the last to see my husband alive. Yes, my lady. I know it may be difficult to remember, but if I may ask, was there anything he said? Any last words before he passed? If you can remember. It would mean so much to the family. He said he Nem loved adom you. oda a kardot, ez az én kardom. That's very kind of you to say. You have the Forrester's sword. Ethan Oh, should bazen, have is it, buktam. now that he is Lord. Lord Forrester asked me to return it to the house. He said this Na, is where mégis it visszaadjuk. belongs. With his family. Thank you, Maradjon már velem. Garrett. Of course, my lady. It demands a response. It's too dangerous, especially now. Now is the time to prove our strength I'll be sure it's given to Ethan. against aggression. Duncan, this was our land. They were our people. Your family. I share your outrage, Sir Royland. I do. But now is not the time to provoke the Whitehills. Not with Ramsay Snow coming to see us bend the knee. The hell with Ramsay Snow, the bastard. Garrett, you understand what this means. You killed a Bolton, and Ramsay Snow will want his retribution. Hát még jó, hogy We're the megöltem. ones that should be demanding retribution. They attacked me! And they'll say they were keeping the peace in the name of House Bolton. It's an argument you cannot win. We have to be smart. Ramsay Snow will be here within the week. And what would you have us do? Nothing. I would have us use our heads, while they're still attached to our shoulders. Garrett has lost as much as anyone else within these walls. Maybe you can Most talk éppen some amúgy, aki sense esetleg into nem your tudná, uncle. miről van szó, Garrett's most azon suffered nézzenek, enough hogy... already. You ask too much of the boy. He deserves to be heard. It was his family they killed. We should demand justice. Aye. Justice on their terms. Most jelen pillanatban which azt means beszéljük, they'll hogy mit have kéne your csinálni, head. hogy ugye megöltünk Justice két is olyan taken, embert, aki egy olyan not demanded. családból származik, aki... Hát na, maradjunk abba, akiket And what's to nem be kell volna megölni. De hát ugye, mivel ők támadtak meg engem, muszáj volt ezt megtennem. Úgyhogy most azt ecsetelik, hogy It will éppen be for mit kell Lord csinálni. Ethan to decide. He's just a boy who can barely hold a sword. He knows nothing of how to lead men. He is the lord of this house, and he needs our help. It's bad enough the Boltons would have us bend the knee and swear fealty. But now, this. I'll accuse you of murder, and us of protecting you. The boy was just defending himself. I'm not faulting him for what he did. I've done nothing wrong! Not in their eyes. It's just the excuse Ramsay Snow Nem would need csinálom to semmi put us rosszat, to the igen, csak nem az torch and kill összeműbe. us all. I'd like to see them Ez mondjuk try. rohadtul I'm igaz, afraid it's a érted? risk we cannot take, which is why you cannot stay. Cannot stay. Duncan, the boy has suffered enough. But where would I go? The one place beyond the reach of even House Bolton. You're sending him to the wall. The boy's done nothing wrong. Not in the eyes of the Boltons. Na bazd meg. I'm afraid it's the only solution. Especially now.
When the house Én is nem so akarok elmenni a vulnerable. falra. Azt tudjátok, az a kurva nagy fal, ahol hideg van. You said we need Meg men who can fight. ott nem There'd közösülhetsz be nővel. nothing we could do to protect Azt you. kihagynám. To stay would bring destruction upon us all. I know that's not what you want. I know it's difficult to understand. But you must think of the house. I won't put others at risk. Nem akarok senki mások problémát okozni, ez amúgy a... I know Yo. it doesn't seem fair, but it is what's best. Hát akkor húzunk a falra. Akkor húzunk a falra, kisanyám! You can have my horse. Ennyi jó lesz. And I'll see you Jó, have kösz plenty szépen, of nekem food. adod a If we izét, haven't kaját, much meg time, a the lovadat. Kösz szépen. Whitetails will come looking for you. Hát ez gyönyörű lesz, megyek a falra. Na basszus. Az nem egy túlságosan jó hely. Akkor fiúk, lányok, húzunk fel a falra. Remélem, hogy jól szórakoztatok. Ez a Game of Thrones, ez ugyanaz lesz, mint a Walking Dead. Mivel ugyanaz a készítő, ez egyszerűen fantörpikusan meg a jó. És az az igazság, hogy mivel ez a kor, ez engem nagyon érdekel, illetve a sorozat alapján is nagyon tetszik. Ez be fog engem szippantani. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, értékeljétek a videót, kommenteljetek, én örülök, hogy itt voltatok ezúttal is, és remélem, hogy jól szórakoztatok. Én TURBO voltam, legközelebb találkozunk. Sziasztok!